A két versenyzőnk már a színpadon, remélem srácok készen álltok. A párbaj oda-visszavágós rendszerben fog zajlani, na de nézzük is, hogy mi lesz a témátok. A témátok pedig nem más, mint a hálapénz. Egy kis bíztatást szeretnék kérni a két úriembernek a színpadon. Csúsztatom a borítékot, ami nincsen adó, mert ezzel az egészségem borítékolható. Ha nem adok, félek, hogy ott maradok. Ha van extrám, motivál, jó, hogy adok. Ha mégsem, az egész osztály csúnyán néz rám, én meg álljak bénán, inkább tolom némán. Nem is csoda, mert én ezen nevelkedtem. Adni kellett a kezemet, keresztbe nem tettem. Látom, ahogy dugdosod a stexet, bástyázod a mutyit, de ha észrevesznek a szervek, akkor hamar hűvösre tesznek mindkettőtöket, ami elég meleg helyzet. Mert ez nem több, mint balkáni vesztegetés. Bármennyit adsz holnapra, az már kevés. De tudod miért jó, hogy ezt a szokást lerombolják? Mert a köpeny mellett az embert is legombolták. Régen ehhez nem kellett a szemet takarni, a hálától kezdenek a zsebek dagadni. Élesebben csúszik ettől műtétkor a szike, sokszor ezen múlik a páciens befekszik-e. Ez így befektetés és meg könnyebbülés, nem de pénz nélkül a szülés is egy nehéz szülés lenne. Mert a Della hangját hallja jól a stetoszkóp, az élet drága, én meg nem leszek a legolcsóbb. Tajkártya helyett nem kell deákigazolvány. Ne kövess kérlek egy lejárt divatod már, mert ez csak egy átkosból maradt tendencia. Ne hidd, hogy nem para, a para szolvencia. Nem idilli már a hakest vár a kész. Jobb, ha a jövőnek és nem a mának élsz. Nem kell hálapénz, jobb, ha nálad hálapénz. Nem kell a hálapénz, jobb, ha nálad hálapénz. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.